A mai napon a Magyar Szocialista Párt ifjúsági szervezete, a Szociétász szervezett ide a Jobbik Villányi úti párt központja elé egy sajtótájékoztatót, amely elég szánalmasra sikerült az ő részükről, ugyanis egy kis sárga szemetes kukát hoztak, és az volt a céljuk, hogy figyelmeztessenek az úgynevezett szélsőjobboldali veszélyre, amit a jobbikosok nem vettek magukra, és ezt a feliratot tépték szét és dobták be a kukába, de hát a jobbikosok készültek egy nagy meglepetéssel, mégpedig egy nagy zöld kukába az ő sajtótájékoztatójuk mellett párhuzamosan pedig a vörös csillagot, a Magyar Szocialista Párt előszervezetének, az MSZNP-nek az egyik jelképét, amely tiltott önkényuralmi jelkép, azt temettük el a szemetesbe. Ez jól látszódott, hogy 4 fizetett párt alkalmazott képviselő jött ki az MSZP részéről, köztük Szanyi Tiboron jelentősen érezni lehetett az illuminált állapotnak a jeleit, illetve látható volt rajta. Azt tapasztaltuk, hogy remegtek, mint a nyárfalevél, mert miközben több száz magyar hazafi gyűlt itt össze, hogy a Jobbik mellett a szolidaritását kifejezze. Ők 4-5 voltak csak képesek kijönni erre a sajtótájékoztatóra. A tömeg méltóságteljesen végighallgatta őket, néhányszor tapsal honorálta azt, amikor valami őrületes nagy baromságot, vagy butaságot, hazugságot mondtak a szocialista képviselők. Elegünk van a náci romantikából. Majd a végén Szanyi Tibor úgy tört át a nemzetiek tömegén, hogy jó néhány emberbe beleakadt a lába, ebből még szóváltás is keveredett ki. Senki nem vette,